Ez nem volt Szombathely még. Ez egy ilyen TS föld volt. Azért elég komoly házak vannak, és a miénk azért viszonylag szerényebb. Nyugis, nem kicsi a kert, nem nagy a kert, kezelhető méretű. Tehát így néha hagyom elburjánzani a dolgokat, akkor így könnyű így utolérni magam, tudod, hogy Jézus Mária, nem ilyen 2 heti rabszolgamunka, amíg rendbe rakom a kertet, hanem azért még egy ember számára kezelhető. Nem is tudom pontosan megmagyarázni, hogy miért ragaszkodok ennyire egerhez. Bejártam Európát 20 éves koromban, nagyon sokat csavarogtam, akárhol élhetnék Európában, de mindenhonnan hazajöttem. Sose voltam az a típus, aki így a tétlenségbe így el van. Tehát nekem volt nem sok munkahelyem, de azért volt pár, de én munkanélküli 1 napig voltam életemben. Fogtechnikus fogalmam sem volt, elmentem, megmutatták, és akkor úgy mondtam, hogy ez tök jól néz ki. Megszerettem, jó fej emberekkel, meg jó szakemberekkel dolgoztam. Szerintem ez az oka annak, hogy szeretem, amit csinálok. Mindig lehet fejlődni. Én szerencsére elég sok mindent tudok csinálni, és például van olyan ága ennek a fogtechnikának, amiben kifejezetten ilyen kicsit ilyen művészi dolgot bele lehet vinni, úgyhogy az a része is úgymond megvan, ez a kis kreatív dolog. Volt egy váltás, egy ilyen erkölcsösebb irányba. Egerben, a templomban az étterem az működik, 96 óta. Csak a nagyjából az út, ahol főzök, de aztán volt, hogy máshol dolgoztam. Én amúgy abszolút nem akartam krisnás lenni, eszembe sem volt. Volt egy barátom, aki akkor már régen vegetáriánus volt, és ő mindig mondta, gyere már programra egyszer. Ha majd elmegyek, de soha azt ember nem volt elmenni. Első program, végén volt a praszádom, ugye, a vacsora. És amikor nekem szedték a tányéromba, egy ilyen kis morzsa mellé pottyan belőle. Sőt, a másik lány is, akkor figyelj már, ez praszádom, azt is meg kellene, mi leesett. Praszádom, mondom, mi az a praszádom? Szőnyegről megetetik, tiszta hülyék ezek, tudod, nem hiszem el, csak legyen már végig, húzzuk innen a ficsába, tudod. És akkor végre elmentem, akkor nem jöttem fél évig. Szerencsés apuka vagyok, mert a nevelési módszereim, vagy taktikáim, vagy nem tudom én mi, azoknak nem ittam meg a levét. Nem szólok bele, hogy milyen zenét hallgasson. Szörnyű zenéket hallgatnak, de nem fogom azt mondani, hogy nem hallgathatja. Ő ugyanazt érzi attól a zenétől, mint én érzem, amikor hardcore punkot hallgatok, akkor miért fosztanám meg ettől az érzéstől? Gyere, majd nézzelek már, megtisztulunk. Egy nagy léptékot. Egy nagy léptékot. Oké, csúszál le. És le, Robi, ülj le. Én is jöjjek? Most apa. Városba sétáltunk a gyerekkel, és oda jött egy nénike. Fiatalember, gyönyörű ez a gyerek, csodálatos, gratulál. De hogy maga hogy néz ki, az valami elképesztő. Ez nagyon aranyos volt. Amúgy csókolom, ez így alakult. Manóka, mit hallgassunk? Tisztánt? Minden faluban és városban, mindent a közel vagy távolban, mindent a csokak vagy követelnek meg, de mindenhol énekelni fogja a faluban és városban. Mindent, hogy bőből vagy távol vagy, ez a lázra. This is what was in the winner. Mindegy!
lakótelepi gyerekek, belós gyerekek, akik együtt lógnak gyerekkoruk óta, együtt csinálnak hülyeséget, együtt vannak benne jó dolgokban, rossz dolgokban, ez összeköti őket. Nekünk nem volt semmi más, csak a zene. Nem volt internet, nem volt mobiltelefon, nem volt, tehát nem, semmi nem volt. Néha egy-egy jó film a tévében, de amúgy mi ez csak az utca volt, meg a zene, meg a barátok. A hardcore punk az a rockzenének egy olyan vadhajtása, mint amikor egy növény, amelyik visszakerül a természetbe, és évről évre, ahogy újra kihajt, alakul át és változik, és így visszavadul. Ez egy életforma, egy más hozzáállás az élethez, a világ dolgaihoz, mint ami a mainstream. Popzenében elénekelhetsz bármit, énekelhetsz arról, hogy mondjuk milyen szomorú vagy, mikor nem is vagy az. Ahonnan indult ez az egész dolog, az a punk. Itthon is, Amerikában és Angliában is. Annyi fajta hangulatú zenekar van a hardcore-on belül, akik abszolút más jellegű zenét játszanak, de mégis azt mondja magára, hogy hardcore. Hétköznapi emberek, srácok gitárt foghatnak a kezükbe, beülhetnek a dobszerkó mögé, és elkiabálhatják, hogy mi nem tetszik nekik. Nem az a célod, hogy a slágerlistán első legyél az új számoddal, vagy tetszen annak, akinek a múltkor is tetszett, hanem hogy neked tetszen. Aztán, ha ez tetszik másoknak, az már csak egy tök jó dolog pluszban. Meg kell gyűlölet, meg kell erőszak, meg kell fasizmus, meg kell rasszizmus. Hiszen ez csak ennivaló, csak bemegyek a boltba, és nem ettem a polcot, nem én fogom a kést. A halál hőrgés az asztalig nem ér el, vegyél el mindet, mit megkíván, ott nem a táj. Nem baj, ha él, ha érez, ha fél, ha remél még, verdél a torkát. Krishna szó, ez azt jelenti lefordítva, hogy mindenki számára vonzó. És az ember nem érti, hogy miért érdeklődik, hogy miért vonzó nekem. Ez azért, mert csak is Isten lehet mindenki számára vonzó. És mikor az ember nem is érti, valahogy így vonzódik. Meghallgatod a Tisztán a célfelé szövegeit, ha nem is mindent, de még azt, amit úgymond nem tudok elfogadni, azt is meg tudom érteni, és nekem mindig is nagyon szimpatikusak voltak a keleti filozófiák, és ami ehhez tartozik, és a Krishna üzenet az valamilyen szinten közel áll hozzám. Nem úgy, mint vallás, mint filozófiai gondolkodás. Ezeknek az embereknek, akikkel én is itt a hardcore mozgalmon belül barátkozok, őnekik értékrendjeik vannak, ami mostanában nem annyira divat. Amik vannak a hardcore-ban, az az alapja annak, hogy valaki krisnás lehessen. Nem az a lényeg, hogy valakin milyen ruha van, hanem hogy mi van a szívbe, meg a fejbe. Akiknek mi prédikálunk, igazából az történik ez a zenekarra, még hogyha ez egy ilyen negatív csengésű szó is mondjuk nyugaton, azok lehet, hogy nem jönnének be egy ilyen templomba. De ugyanakkor eljönnek Tisztán koncertre, és ott meghallgatják, megveszik a lemezt, megkóstolják az ételeket, hazaviszik, és akkor elkezdenek szimpatizálni. Nem könyörgünk koncertért, nem várunk kiadóra, hogy megkeressen, nem várunk, hogy felfedezzenek minket, nem várunk menedzserre, aki azt mondja, hogy hú, szeretnék nektek turnét csinálni. Nem várunk ilyen dolgokra, hanem fogjuk, és akkor hát én ezt megcsinálom. Nincs pénzünk nyomdára, hát akkor Istenem, akkor fénymásod lesz a borító.
Mert itt nem azt nézik, hanem hogy mi van ráírva, meg beleírva. Na mindegy, menjünk a negyedikre, az a hatalom. Az üres szavak. Üres szavak. Akkor ide berakhatnánk a Calderont. Igen, úgy próbálni szürke. Kifejezetten állatvédő vagy a vegetarianizmussal kapcsolatban lévő témákról írtunk szövegeket. Ez a zenekar direkt azért lett létrehozva, hogy ez az üzenet azért erőteljesebben átjöjjön, míg mondjuk ez a Liberáliusban egy képmutatás lett volna, hiszen abban a zenekarban nem mindenki vegetáriánus. Egy olyan ember, aki bőrcipőt hord, az ne énekeljen arról, hogy szegény állatokat ne egyétek meg. Naponta ezrek, percenként százak, miattad lesznek, halomra vágva, mindig csak ez van, újra meg újra, amíg te tárként gondolsz a húsra. Egerben, Gulaba koncertfelelős nagyjából a zenekarok terén, nálunk meg többnyire én vagyok az egyik ember, aki ezeket a dolgokat lebeszéli, leszervezi, úgyhogy... Eger-Szombathely tengely, így szokták hívni, igen. Volt is ilyen fesztivál, aminek ez volt a neve. Mondd van sehogy, meg minden máshogy nincs értelme. Mondd van sehogy, hogy igaz túlélésre, az igaz tiszta erő, mi belülről fakad. Én hallottam már róluk, hamarabb is, amikor még Berci benne se volt. De akkoriban nem volt internet. És akkoriban egy Eger-Szombathely az nagyjából olyan volt, mint Eger meg a Hold körülbelül. A következő számot szeretnék karácsonyi ajándéképpen küldeni minden valaha volt magyar emberszabású személynek, aki bevonult abba a kupolás házba a Dunaparton és politikusnak meri nevezni magát, mindegyik szemét korrupt disznó. Ez a név már nekem ismerős volt. Néztem őket, és ahogyan beszélt a számok között, amiket mondott, az a hangulat volt, ami én vagyok. És hát ugye a hasonló emberek haverkodnak össze. És figyeljetek közelebb! Sokkal nagyobb a katartikus élmény, valószínűleg azért, mert a közösség egy picit kisebb, mint egy rock koncerten, mivel maga az élmény is erőteljesebb, ezért a hatása is erőteljesebb tud lenni. Minden, ami pozitív, vagy vállalható, vagy összeegyeztethető azoknak az embereknek a világnézetével, akik ezt alkotják, az bekerült. Van ugye straight edge zenekar, van vegetariánus zenekar, van antifasiszta zenekar, van antikapitalista zenekar, és akkor ezek a szövegek természetesen, hát ez egy információ közlő médium, ezért befogadod, ezért hatással van rád. Alakítja a világképedet, a világnézetedet, a viselkedésedet, a világhoz való hozzáállásodat. Szuper vagy, jó van. Már kiköltek ezt a Mikey-tól 30 000 évet. Tőle is vettem boldot, Lokenettiket vettem. A zene arról szól, hogy reagálsz a világra, ami körülvesz. Azért változik a világ, persze az alapvető problémák azok ugyanazok, csak más dolgokkal küzdenek a maiak, meg más dolgok küzdöttek a régebbi hardcore zenekarok. Ki megmondja mindezt neked, kedve, kiértel, az egyiknek halál, a másiknak élet. Amikor először találkozol valakivel a hardcore szintéren, nem kell ezeken a szokásos dolgokon átmenni, hanem szinte már egy csomó dolgot tudsz róla, pedig még nem is váltottál vele pár szót. A Gulabbal is, amikor megismerkedtem, nekem nem kellett kipuhatolnom, hogy ő milyen ember, mert szinte kapásból lehet látni és tudni. Egy kicsit több bizalommal, nyitottabban állhatsz bárkihez. Ahhoz is, akit még nem ismersz. A 3X, az úgynevezett straight edge mozgalomnak a
jelképe. Annak idején Amerikában, a klubokban, amikor nem volt valaki annyi idős, hogy alkohollal ki lehessen szolgálni, a jegyszerűk X-et rajzoltak a kezére. Nem csak azoknak a kezére került X, akiknek úgymond nem lehetett alkoholt árusítani a helyen, hanem akik úgy önként felrajzoltak, és ez igazából egy ilyen a tömegből való kiválás. Nem isznak alkoholt, nem kábítószereznek, nem fekszenek le fűvel-fával. Berci abszolút megfelel ennek 20 évek óta, remélem én is. Ez más, mint a mainstream, tehát ott van egy zenekar a színpadon, ugye az ikonok, elzárva a közönségtől, biztonságiakkal, zenekari árokkal, és akkor nem is jönnek le közéjük, nem állnak szóba, nem alacsonyodnak le, tehát sok ilyet láttam. Feljöhetsz a színpadra, megfogod a mikrofont, beleénekelsz. Az nem az enyém. A gondolatokat ugyanúgy, ha magadénak érzed, akkor kiabálod te. Ha nézi valaki, aki nincs benne ebbe a hangulatban, azt látja, hogy verekedés van, de nem. Ők csak jönnek, engedik ki a gőzt, hallgatják a zenét, mondják a szövegeket, amik róluk szólnak, és aztán vigyáznak egymásra. Felsegítik, aki elesik. Aki beugrik a tömegbe a színpadról, azt elkapják. Van úgy, hogy persze eltalálnak, szerencsétlen, stb. Kisebb kék-zöld folt, az előfordul. Az emlékeztetett arra, hogy milyen jó volt ez a koncert, hogy ott van egy ilyen kis monokli. Mindenki valamilyen szinten biztonságban érezheti magát. Ez egy olyan TB, ami nem fog elutasítani soha. Ez egy támogatói koncert volt, magyar színtéren viszonylag ismert személy, aki nagyon súlyos betegség derült ki róla. Olyan bandák ott voltak, akik nem játszanak ilyen helyeken, akik ebből már kinőttek. Vagy nem játszanának amúgy együtt. Ez a Unity. Nagyon szép és jó, hogy ma ezt érzed, amit érzel. Érzed ezt az erőt, érzed ezt a közösséget. Ez a közösség ez minden nap létezik. Nem ebbe a terembe, hanem egy eggyel kisebben, meg még eggyel kisebben. És nagyon keményen dolgozó emberek vannak, akik ezt a közösséget pörgetik, és akik fenntartják. És egy ilyen ember a mező. Egy ilyen ember a barátunk. Engem megerősített, hogy jó dolgot csinálok, jó helyen vagyok, hogy működik, ha valaki bajban van, akkor egy ilyen méretű segítséget tud kapni. Olyan energia bomba, vagy gyógyszer, vagy nem tudom, szerintem a legdurvább kemoterápiával veri. Lehet, hogy ettől fog meggyógyulni. Én itthon ugyanúgy viselkedem, mint a koncerten. Nem két ember vagyok, hanem egy. Itt annyira szivárok be, hogy mondjuk gyakorlok a gitáron, hallgatom a zenéket. Azt nem mondom, hogy meddig fogok zenélni, mert nincs ilyen, amíg le nem dobálnak a színpadról, vagy nem tudom. Dani kutyus. Mindig abba hagyhatnánk, akár minden nap, mert nehéz. Így, hogy dolgozni kell mellette, itthon itt kell lenni a családdal, úgyhogy nem csak fizikálisan, hanem akkor fejbe is, hogy akkor gyerekkel foglalkozni, a feleségemmel foglalkozni, hogy mindenki elégedett legyen, közben a pénzt megteremteni, napról napra nehéz, szóval, tehát mindenképpen küzdelem. Enélkül nekem nagyon szegény volna az életem. Évtizedes barátságok, öreg régi arcok, öreg régi arcok.